Köszönjük akkor a... Tisztelt Nagykövet úr, Dékán úr, igazgató úr, hölgyeim és uraim! Kelet és nyugat találkozása évszázadokon keresztül és mindmáig egy rendkívül izgalmas kérdésnek számít. Your Excellency, Honorable Dean and our Director, welcome to all of you. A meeting between East and West has for many centuries been regarded as a very intriguing question. Legalábbis innen Európából, és különösen Magyarországról tekintve kelet felé. Especially if somebody looked toward the east from Europe, and particularly from our Hungary. Számunkra itt a kontinens közepén mindig izgalmas gondolati kihívás a két világ keresztezése, a két világszokások találkozása. To us, in the middle of this continent, this kind of meeting, a crossing of paths between two worlds and two cultures, has always been particularly thought-provoking. A különlegességet, legalábbis véleményem szerint többek között az adta és az adja, hogy ilyenkor a nyugati látásmód kapcsolatba kerül saját hagyományainak forrásaként is szolgálóval, a spiritualitást mind a mai napig híven közvetítő keleti szemléletben. Probably the main reason why such a meeting of cultures is so exciting is that in such cases the current or the flow of Western thought comes face to face with different pattern, which is, however, very closely related to an ancestor of modern Western thought, one that represents a kind of thinking now not so prominent in the West, that of spirituality. Az ebből eredő szellemi izgalom, ezek a kapcsolódások, a 19. század szimbolista, impresszionista művészei pontosan ugyanúgy ihlették, mint a 20-21. század átlagemberei. The intellectual excitement rising from this kind of meeting has proven just as inspiring, just as artistically and intellectually inspiring to the Impressionist and Symbolist artists of the 19th century, as it does in our days to the common man of the 21st century. Ugyanis mi itt nyugaton gyakran szembesülünk azzal, hogy az életnek nem csak materiális vonatkozásai vannak, és ilyenkor bizony könnyen találkozunk és szívesen veszünk a spirituális megközelítéseket. Even here in the West, every now and then we must face the fact that life consists of more than the material dimensions, and in such cases, a meeting with this kind of ancient and spiritual thought comes in very handy.
Ázsia ugyanis jóval kevésbé szenved az ilyen típusú aránytévesztésektől. It seems that Asia is much less afflicted with this kind of distorted perception between the importance of materiality and spirituality. A találkozások természetesen lehetségesek elvont módon, de leginkább személyeken keresztül. Meetings of cultures can of course take place in the form of abstract processes, but mostly what makes these meetings possible is individual people. A kapcsolatok építésében hihetetlen jelentősége van azoknak, akik életvitelükkel, önmaguk és mások előtt is vállalt gondolataikkal, érzelmeikkel, teljes és hiteles valójukkal közvetítik az értékeket. And therefore, in the process of this cultural integration, in this process there is an extremely important role played by people who by their very own selves, by their authenticity, by their deep involvement in such processes, act as mediators between the two ways of life. Ilyen értelemben voltaképpen teljesen mindegy, hogy melyik értékkörből, melyik kultúrkörből származik ez a különleges tulajdonságokkal rendelkező személy. And in such cases, it does not matter at all which cultural sphere this particular person originates from. A találkozása fontos, és az a tény, hogy a nagy történelmi léptékkel mérten és meghatározott alkotni képes individumok a teljesen különböző kiindulópontok ellenére végül is mindig ugyanannak az értékmezőnek egy szeretét dolgozják. What is important is the actual fact of the meeting, the point of the meeting, and it seems that all those individual people who have been able to present us with something that has proven lasting in the eyes of history have always been such people who could present something that is regardless, that is not dependent on their background culture. Akire gondolunk, ő 150 évvel született, és egy olyan emberképnek volt a megtestesítője, aki egyfelől rendkívül sok szempontot tudott szintetizálni, másik oldalról pedig önazonosságát megtartani, és így egy különleges emberi eszmény megtestesítőjébe válni. The person we are remembering today was born a little over 150 years, and he is an example. He is a paragon of a very special type of person, one who is able to integrate a very large number of very different thought processes, and yet able to retain his very specific individuality. Gurudevről beszélünk, vagyis Rabindranath Tagorról, a Gitanjali, a mélyen érzékeny és szép vers szerzőjéről, az első nem európai származású irodalmi Nobel-díjas poénisztóról. We are talking about Gurudev, about Rabindranath Tagore, the person who is the author, among many other things, of Gitanjali, poetry described as deeply, profoundly sensitive and beautiful verse, for which he won the Nobel Prize, such a person who became a representative. Tudom, hogy sok olyan dolgot mondok, ami ennek a körnek magától értetődő és ismert, mégis el kell mondani, hiszen emlékezünk. I know that many of the things I'm going to say now are very well known to the people present here, yet it is my duty to say them for the sake of recollection. Az íróként, költőként, zeneszerzőként és festőként maradandót alkotó Tagore Indián kívüli térség egy sor más ország irodalmára és zenéjére is rendkívüli hatással volt. Tagore was not just a very prolific writer, but also an influential artist, painter, an influential musician, and not only in his own works, but he has also very deeply affected and influenced the art of others, including people in other countries. A Nobel-díj mellett kézenfekvő, megragadható bizonyítéka ennek, hogy mind az Indiai Köztársaság, mind pedig Bangladesh egy-egy Tagore művet választott nemzeti himnuszául. One very easy to see example of this, besides the Nobel Prize, of course, is that both the Republic
India and the country of Bangladesh have chosen poetry by Tagore as their national anthems. Sőt, Sri Lanka nemzeti himnuszának szerzője és egy Tagore. And furthermore, the author of the national anthem of Sri Lanka was also one of the disciples of Tagore. A bengáli reneszánsz kultúra prominense egészen fiatalon, miként ismeretes, 17 éves korában rendkívüli közeli kapcsolatba került Európával és az itteni viszonyokkal. This prominent figure of Bengali culture, the renaissance of Bengali culture, came, as you know, in very close contact with Europe and with European values and traditions at a very early age, 17 years. Történt mindez annak kapcsán, hogy Tagore édesapja ügyvédet óhajtott faragni belőle, méghozzá angol ügyvédet, így Angliába küldte tanulni. This was because Tagore's father wanted to turn him into a lawyer along English lines, British lines, and so sent him to England to study. Az ilyenkor természetes hatásokon túl, amely a mélyen eltérő kulturális közeggel való találkozás eredményez, és amely a alkotói szemléletére rendkívül hatással volt, az európai kaland másfajta, bár ezzel szorosan összefüggő eredményekkel is járt. When somebody enters a very different culture, there are of course a very wide range of very intense experiences, and the same happened to Tagore, and he was deeply affected in his later intellectual and artistic life. But beyond these generic experiences of cultural difference, there are a couple of other thought patterns that woke up in him at this time. Egyfajta természetes dolog lett volna elutasítani ezt az idegen kultúrát, különféle történeti okokból is, de éppen az elutasító értékrend helyett egy másik képzet erősödött meg benne, a kelet és nyugat harmonikus egyesülésének és együttélésének a gondolata. It would have been very easy for him, perhaps even natural for him, to reject this different, this alien, this perhaps even inimical culture, but that is not what he did. The thought process that started in him led toward a kind of integration, a kind of harmonization between the cultures of the West and the East. Erre a harmonikus gondolatra épülő hatalmas életmű át van itatva számtalan olyan momentummal, melyek önmagukban is rendkívül értéket képviselnek. The works of his life, which are a monumental collection, are all built on and strung on these kind of thoughts about harmonization and represent tremendous value to us. Ezek segítenek abban, hogy más és más spektrumból és más punktra fókuszálva tekinthessünk rá, és világosuljon meg előttünk az a hihetetlen mű, melyet a kereken 80 esztendőt megért művész élete felőle. And his diverse works from a variety of genres and even from a variety of kinds of art allow us to see various facets, different views of the great personality and the great thoughts of this artist who lived for a long time, lived up to 80 years. A festményekből, vázlatokból, jegyzetekből, több száz oldal szövegből és mintegy 2000 dalból álló hagyaték mellett ezt támasztja alá Tagore közéleti tevékenysége, oktatásszervezői munkája és a modernizáció melletti cselekvés állásfoglalása is. A testimony for what kind of person he was consists not only of his legacy of lots and lots of paintings, sketches, notes, hundreds and hundreds of pages of literary text, and about 2,000 songs, but also by his activity as a public figure, as an organizer of education, and as a very active promoter of modernization. Annak ellenére, hogy a 20. század elején egyre szélesebb körű támogatást, mondhatni szinte természetes támogatást élvező indiai nacionalizmus egy ideig Tagore gondolkodásmódjára is hatással volt, hamar felismerte ennek az ideológiának az esetleges zsákutcás voltát. Although nationalism in India was very much in vogue at the beginning of the 20th century, and was of course completely understandable and natural, and this nationalistic trend
did influence Tagore's works for a while, yet he did not lose sight of the fact that nationalism in itself, and carried to extremes, may very easily lead one to the wrong destination. Ebben a fejlődésben mutatkozik meg egyéniségének hihetetlen komplexitása, ahogy a világra tudott nézni. And again, this kind of development, this kind of alteration in his attitudes is also proof of the unusual diversity and unusual flexibility of his personality. A 17 éves angliai fiatal harmonizációs elképzeléseiből itt született egy új szintézis. So there was a youth of 17 years who began to think about harmonization and grew up to be a man and grew up to be a venerable old man who achieved this synthesis. A multikulturális berendezkedés talaján álló művész egyesíteni tudta ezt a fajta meggyőződését az egyre erőszakosabbá váló brit felhatóság kapcsán létjogosulttá váló függetlenségi törekvésekkel. And grew up to be an artist who had a firm footing in multiculturalism and was able to recognize that during the times when British control of India became more and more forceful, the trends, the efforts to achieve the independence of India were exactly in their own place. A gondolat és a gondolkodás ilyen jellegű szabadságát hirdette és képviselte az eredetileg elmélyülést, meditatív működést középpontba álló kísérleti iskolája is. One means that he brought about to propagate and to represent his ideas about the freedom of thought and freedom of creation was his school, his university, which focused on meditation, focused on interior cognitive skills patterns. A Santinikétánban alapított intézmény köré az idea köré szerveződve tűzhette ki célul, hogy alapítója egy másik gondolatát megvalósítva azzá a szabad faluvá váljon, mely mentes a tehetetlenség és tudatlanság bűnösségtől. This was the guiding principle of his university in Santinikétán, and this is the principle that helped his school to achieve another objective, another goal of Rabindranath Tagore, which is to create a free community, a free village, which is free from the shackles, free from the manacles of ignorance and inability to act. A kultúra, a nemek, a szegénység, az oktatás kérdéseiből való nézetei közül jó néhány mindmáig érvényességgel bír. He has expounded his views on culture, on the question of gender, on the issues of poverty and education, and many of his thoughts on these topics are just as relevant today as they were in his day. Ezeknek befogadása minden értelmiségi módon gondolkodó ember természetes velejárója kell. For any person who considers himself an intellectual, a thinker, it must be natural to be able to accept and recognize these thoughts. És különösen annak kell lenni egy egyetemnek. And it's especially important to accept and recognize these thoughts at the university. A majd 400 esztendős múlttal bíró Ötvös Loránd Tudományegyetem számára egyfelől természetes, másfelől pedig nagy megtiszteltetés jelent az, hogy Tagore szobrád lenebrezhető, felállíthatók és itt tisztelhetjük az egyetemi épületeinket. Therefore, at Ötvös Loránd University, an educational institution which looks back to almost 400 years, it is on the one hand only natural, and on the other hand a very great honor that we can now welcome Tagore's spirit manifest in the form of his bust at our university. Tagore szobrolt fönn az első emeleten, nem egyszerűen egy szobor, egy emlékezésre készített, hanem egy szimbolikus üzenet. This bust up at the first floor of the other building is not just a sculpture that man might provoke somebody into remembering and recollection,
symbol which carries a message. Egy korokon át előretekintő, változatra, relevanciájú gondolatokat megfogalmazni képes személyét tükrözi, és annak állít emléket. It carries a message from and carries the memory of a person who is able to give us thoughts which continue to be relevant through the ages. Ez a szobor folyamatosan figyelmeztetni fogja a hallgatóinkat, az újabb és újabb generációkat arra, hogyan kell gondolkozni és hogyan kell értelmezni a világot. Therefore, this bus will serve as a continuing reminder for our current students and for next and later generations of students about how they should think and how they should perceive the world. A lehetőségért köszönettel tartozunk az indiai nagykövetségnek, és személy szerint Malay Mishra nagykövet úrnak. Nagy lelkűségének hála az Ötvös Loránd Tudományegyetem és a nagykövetség, valamint az Indiai Köztársaság között meglévő kitűnő kapcsolatot úgy véljük, hogy a jövőben még tovább erősödnek. We are very thankful for this opportunity to the Embassy of India and personally to Malay Mishra, His Excellency, and we hope that the already excellent relations between the Barna Mezey University and the Government of India will continue to remain just as good and even improve in the future. Ezt az együttműködést tehát ezen a napon épp ünnepelhetjük, mint Rabindranath Tagore, India első Nobel-díjasát. And this day is a cause for us to celebrate, beside Rabindranath Tagore, the first Indian person to receive a Nobel Prize, also to celebrate our successful cooperation. Hiszem és vallom, hogy a szobor jó helyre került. I believe and decree that the statue, the sculpture, is in a good place now. Our request is Tanwirupa Maiti to bring us some more joy by reciting some of Tagore's poetry in Bengali. Thank you very much for just an honor here to recite a poem of Rabindranath Tagore, and the English version of it is a miser. বিশ্বকবি রবীন্দ্রনাথ ঠাকুরের কৃপণ। আমি ভিক্ষে করে ফিরতেছিলেন গ্রামের পথে পথে, তুমি তখন চলেছিলে তোমার স্বর্ণপথে। অপূর্ব এক স্বপ্ন সম লাগতেছিল চক্ষে মম। কি বিচিত্র শোভা তোমার, কি বিচিত্র সাজ। আমি মনে ভাবতেছিলেন এ কোন মহারাজ, আজি শুভক্ষণে রাখবো ভালো, ভেবেছিলেন তবে আজ আমারে দাঁড়ে দাঁড়ে ফিরতে নাহি হবে। বাহির হতে নাহি হতে কাহার দেখা পেলেন পথে, চলিতে রথ ঘন ধান্য ছড়াবে দুই ধারে। মুঠা মুঠা কুড়িয়ে নেব, নেব ভারে ভারে। দেখি সহসা রথ থেমে গেল আমার কাছে এসে, আমার মুখ পানে চেয়ে নামবে তুমি হেসে। দেখে মুখের প্রসন্নতা জুড়িয়ে গেল সকল ব্যথা, হেন মানে কিসের লাগি তুমি অকস্মাৎ। আমার কিছু দাও বলে বাড়িয়ে দিলে হাত। মরি কি কথা রাজা ধীরাজ, আমার দাও কিছু। শুনে ঘন কালের তরে রইল মাথা নিচু। তোমার কি বা অভাব আছে এ ভিখারি ভিক্ষুকের কাছে, এ কেবল কৌতুকের বসে আমার প্রবঞ্চনা। ঝুলি হতে দিলেন তুলে একটি ছোট কণা, যবে পাত্রখানি ঘরে এনে উজাড় করি, এ কি ভিক্ষা মাঝে একটি ছোট সোনার কণা দেখি। দিলেন যা রাজ ভিখারিরে স্বর্ণ হয়ে এলো ফিরে, তখন কাঁদির চোখের জলে দুটি নয়ন ভরে। তোমার কেন দিন আমার সকল শূন্য করে। The poet here wants to emphasize on the art of giving. Basically, whatever we have in our lives is due to the grace of God. So if we become miser and we start not giving anything to others, then we end up with whatever less we have. So we should learn to give, because the more we give, the more we get.
hogy ő is tartsa meg a üdvözlő köszöntő beszédét. Now I would like to request His Excellency Malay Mishra to give his felicitation speech. Rector of ELTE University, Dr. Barna Mezey, Dean Dr. Tamás Dezso, Dr. Malay, Head of Theological Studies Department and Program, representatives of the Ministry of Culture, Ministry of Foreign Affairs, our Director of the Culture Center, colleagues from the Mission, all heads of socio-cultural bodies, students and faculty of ELTE University, distinguished gathering, lovers of India, lovers of Rabindranath Tagore, good afternoon to you all. Tisztelt Dr. Mezey Rector úr, Dr. Tamás Dezso úr, Dr. Gitanjali, az Unveiling Humanities vezetője, tisztelt művelődési minisztériumi, külügyminisztériumi képviselők, kedves kollégáim, a Indiai Kulturális Intézet igazgatója és a Indiai Nagykövetség dolgozói, tisztelt vendégek, jelenlévők, Rabindranath Tagore rajongói, India kedvelői, köszöntöm Önöket. And to you, Mr. Tanwirupa, also for your role in translating into language. Thank you very much. For us in the Indian Embassy and all of us in India, it's a great moment today. Mindannyian az Indiai Nagykövetségen, és voltak éppen mindannyian Indiában nagy napot ünnepelhetünk ma. While I was watching this film, which was being shown a short while ago, I was remembering all the spots which were shown in the film, which I have also visited. Miközben az imént látott filmet néztem, újra meg újra felmerültek bennem a személyes emlékek, látván azokat a helyszíneket, ahol én magam is jártam. And let me tell you, ladies and gentlemen, when you go to Shantiniketan, I'm sure Dr. Mishra is nodding his head, he has surely gone there. Those of you who would ever have the occasion to go to Shantiniketan, never miss it. Because it's a place where you have a unique spiritual draw, which will pull out your soul from yourself to the environs of that place, where you would love to be a part of that nature, the natural surroundings in which the entire Shantiniketan flourishes. Hiszen aki járt már életében Shantiniketanban, ahogy ezt például Lázár Imre úr nagyon jól tudták a saját tapasztalatából, az megérzi ennek a helynek a sajátos vonzerejét, valamiféle lelki, spirituális vonzását, ami arra késztet, arra ösztönöz, hogy csatlakozzunk ehhez a helyhez, váljunk részévé a természetességének és az egyszerűségének. The Swedish Academy, when they gave the Nobel Prize for Literature to Rabindranath Tagore, they only saw one book, only Gitanjali. And Gitanjali is just 105 small poems, each poem having 8 to 10 lines, that's it. Amikor a Svéd Királyi Akadémia odaítélte a Nobel-díjat Rabindranath Tagornak, akkor ők mindössze egyetlen könyvét, a Gitanjalit ismerték. És ez a könyv egy aprósnak is gyűjtené, csupán csak 105 verset tartalmaz, egyenként 8-10 soros rövid verseket. Even the English translation of those poems from the original Bengali was far less than the Bengali poems, the original Bengali poems. Sőt, ráadásul a Gitanjalinak az angol fordítása, amit ők ismerhettek, az már maga is eleve és rövidebb, jóval rövidebb, mint a bengali eredeti.
They did not go to check Tagore's literary ancestry, his literary background, his body of works, nothing at all. A Nobel-bizottság nem vizsgálta ki Tagore hátterét, irodalmi előzményeit, előtanulmányait, még csak a műveinek a többi részét sem. You know why? Because most of his works, almost 95% of his works, were in his native language, Bengali. És tudják, hogy miért van ez így? Természetesen azért, mert a műveinek a túlnyomó többsége, majdnem 95%-a a műveinek anyanyelvén, bengali nyelven léteznek. And not translated to English. Ezekből nem készült akkor a angol fordítás. At one point, Tagore himself says that the translation will kill the spirit of whatever I am writing, so I do not want them to be translated to any other language. És ehhez a megjegyzéshez igen fontos adalék, hogy Tagore maga is azon az állásponton volt, hogy a fordítás az meggyilkolja a művet. He did not hold a great appreciation for English language. When he started his schooling, his parents put him in an English school. He spent only one day in the school, just one day. He ran away from the school. Nem akarta tehát, hogy a művei angolul szólaljanak meg, nem volt baráti viszonyban az angol nyelvvel. Amikor először angol nyelvű iskolába küldték őt a szülei, akkor ebben az iskolában egy napot ült ki, és utána elmenekült. He went to London at the insistence of his elder brother to study English. In an English environment, he couldn't study there. He got himself admitted to one Brighton and one college there. In none of the two institutions he could survive. He came away to India. A bátyja húzolására ugyan végül ráállt arra, hogy tanuljon angolul és menjen Angliába tanulni, de az angliai tanulmányaiban sem járt sikerrel, egyik tanintézmény sem a kettő közül, amelyben tanulni próbált, nem felelt meg neki. The point I'm making is how the Western world recognized the worth of 105 poems, the soul offerings, the song offerings called Gitanjali, and handing over the most important, the most prestigious literary award in the world. How? Az a kérdés, tehát hogyan lehetséges az, hogy a nyugati világot képviselő Sétpirályi Akadémia hogyan ítélheti meg, hogyan lehet képes megítélni 105 vers alapján valakinek az irodalmi értékét úgy, hogy neki adja a legmagasabb presztízsű nyugati díjat, a Nobel-díjat. It was by sheer coincidence that there was a person called William Rothenstein, who was a friend of Tagore through correspondence. He invited Tagore. Tagore had by then completed the Bengali part of Gitanjali. Rothenstein insisted that he please translate them into English and come with a manuscript to England, and I'll be there waiting for you. Gyakorlatilag véletlen egyességnek köszönhető csak, hogy Tagore-nak a barátja, Rothenstein, amikor már elkészült a Gitanjalinak a bengali nyelvű változata, akkor addig győzködte Tagore, hogy készítsen el egy angol nyelvű fordítást ebből saját maga, amíg az végül rááll, és amikor ő ezzel Angliába hozott, akkor ez a fordítás, amivel elkészülhetett. William Rothenstein was a friend of W.B. Yeats, and they constituted a literary society in London with Ezra Pound, with Nash, with a few other contemporary literary giants of the time, and Tagore was welcomed there as a foreigner. He came with his only single manuscript called Song Offerings. He had nothing else to show. Az illető úriember pedig bejáratos volt két úriember részköreibe, aki akkoriban Londonban a vezető költői intellektuálisokkal, Ezra Pounddal összejárva és rendszeres gyülekezéseket tartva befogadta Tagore ezzel az egyszágos angol nyelvű kötetével. If you read the preface, the foreword of W.B. Yeats to the Gitanjali, he says, once I started reading this book, the Song Offerings, I just could not take my mind off this book. Wherever I was going, I was traveling by the bus
I was traveling by the tram, I was traveling by the train, I was in my house, wherever I was, this book consumed me totally. Láthatták előbb a filmen, hogy az angol nyelvű első kiadáshoz Yates írta az előszót, és ebben az előszóban azt írja Yates, hogy amikor elolvastam ezt a művet, a Gitanjalinak, áldozat ének a magyar címe, akkor egyszerűen nem bírt kimenni a fejemből utána ez a vers, ez a szöveg, és bármit is csináltam, utaztam a 20 villamoson, vonaton, mentem az utcán, és állandóan csak ez a szöveg zengett a fejemben. The literary chant like W.B. Yeats saying these words for an unknown, oriental, mystical looking poet from the far, somewhere unknown, dark kingdom coming and being the toast of the London Literary Circle. How did it happen? Hogyan kerülhetett már sor arra, hogy az irodalmi életnek ez az óriása, Yates, ilyeneket mondjon egy Isten háta mögületből, a távoli, furcsa, idegen, fekete országból érkezett ismeretlen valakiről, hogy ők aztán befogadja, sőt piedesztálra emelik az irodalmi körök Amerikában. Remember the year 1912, the context, the history. Europe, in what condition was Europe? It was about to flare up in the first biggest human suffering ever to be seen on the annals of history, the First World War. Just 2 years or little less than the beginning of the First World War, where tensions were rife, where countries were forming alliances, where there was a heady gear, hysteria for battle, and that was the historical context. Ne felejtsük el, hogy hol vagyunk a történelemben, melyik évet írjuk, 1912 az év, amit írunk, de egész Európa ekkor már gyakorlatilag felpörgette a motorjait, abban a helyzetben volt, hogy már elkerülhetetlennek tűnt a kitörése a legnagyobb, vagy legalább az első legnagyobb nemzetközi konfliktusnak, az első világháborúnak. És ebben a légkörben jelent meg Tagore Európában. And what was the personal context? The personal context was everybody was atoms, individuals, material. There was no connectivity, there was no spiritual strength. Spiritual strength was ebbing from the so-called industrial capitalist societies of Europe. And here comes a man who's speaking to his father, to his God. Thou hast made me endless, such is thy pleasure. Gitanjali begins with these lines. Nézzük meg azt is, hogy mi a személyes vagy személyközi kontextusa Tagore megjelenésének. Az a helyzet pillanatban Európában, abban a pillanatban Európában, hogy az emberek azok elszigetelt individuumok, elszigetelt atomok között nincs meg valamiféle összekötő hálózat, nincs meg egy spirituális egység, és ezt a fajta egységet, ennek az üzenetét hozza Tagore, aki a Gitanjalinak a kezdő soraiban is pontosan erre hívja fel a figyelmet. Gitanjali literally translates to song offerings. I personally like to feel that they are soul offerings. Here was a soul surrendering himself to that cosmic energy in which he had grown up all this time. Despite all the trials and tribulations of his own family life, everyone, his near and dear ones, leaving him one after the other. But here was a man who was constantly interacting with another power beyond him, another power, another force beyond him. And those spontaneous outbursts of his creative energies coming out in the form of poems, in the form of literature, in the form of prose, in the form of essays, in the form of songs, in the form of music, what have you. A Gitanjali, a magyarul megjelent verziónak az a címe, hogy áldozati ének, de a címnek egy pontosabb fordítása az volna, hogy énekáldozat, és nagykövetünk pedig leginkább úgy szeret érteni ezt, hogy lélek áldozat.
hogy Tagore egy olyan személyiség volt, aki annak ellenére, hogy a lelkének ezen a síkon, a világi síkon számtalan problémája volt családdal, megélhetéssel a világgal, mégis képes volt arra, hogy magát a saját bensőjét, a lelkét prezentálja áldozatként a felső életnek, az egyetemes, a világéletnek, és megtegye ezt nem csak ének áldozat, Gitanjali daláldozat formájában, hanem számtalan más módon is ezt a lélekáldozatot bemutassa, prózájában bemutassa, tudományos műveiben, zenéjében bemutassa, festményeiben. He was introduced to the Upanishads. Upanishads, otherwise known as Vedanta, are the knowledge part of the Vedas, the repository of Indian spiritual civilization. He was also greatly influenced by the Bauls. Bauls are community singers, mostly found in Bangladesh, which was now it is Bangladesh. That time it was United Bengal, where his country state was. He mixed both, because Vedanta was speaking of a Brahman, of a cosmic energy, which had no akar, which was nirgun, which had no qualities. Whereas the Baul singers always talked of a communion with the Father, and the Father was the cosmic strength, the cosmic energy. So Tagore mixed both of them and incorporated. His philosophy was that God is my Father, nature is my mother, and I am just a small part of it, of the universe. Tagore-nak alapos ismerettsége volt az Upanishadokkal, tehát indiai filozófiának a korai taglalatával, amelynek alapján a Vedanta, a védikus tanítások végét, betetőzés és konklúzióját jelentő filozófiai tanok bontakoztak ki, de a klasszikus, ortodox, kemény alapos filozófia mellett jó ismerettségben volt egy másik hagyománnyal is, a Báulok, a bengáli vándorénekesek, misztikus, vallásos vándorénekeseknek a hagyományával, és tulajdonképpen az ő költészete ennek a két hagyománynak, az ortodox hagyománynak és a misztikus régi hagyománynak az egyesítéséből születik, ahol megtaláljuk azt a gondolatot is, amit az Upanishadok reprezentálnak, hogy az istenség, a Brahman, az ember fölötti erő, az egy forma nélküli, minőségek nélküli, leírhatatlan dolog, és ugyanakkor megtalálhatjuk azt az érzést, azt a gondolatot, amit a Bául költészetéből ismerhetünk, hogy az Isten az az apa, a gondoskodó apa, akihez visszaválik az ember. És ezt a két gondolatot egyesítve tudta Tagore kimondani azt, hogy igen, az én apám az Isten, az én anyám a természet, és én pedig csak egy kicsit kis porszám vagyok ezek között. He wrote the crest of the Renaissance, which happened in India in the 19th century. Our Renaissance came a little later because we were still under British occupation. Yet the affluence of literature was led by Rabindranath Tagore. In his creative versatility, in his creative outpourings, nobody has matched the output of Rabindranath Tagore in India, nor perhaps abroad. The kind of genius he was, the kind of polymath he was, I don't think any other literary giant in the history of the world could match his talents in the contemporary world, in the contemporary history. But this is not what I'm going to tell you now. Indiában is ugyan, hogyha kicsit később is, mint Európában, hiszen a brit hódoltság az sok kulturális folyamatot késleltetett, de azért a reneszánsz gondolatai, eszméi, azok elkezdtek már megérkezni a 19. század során, azonban mindaddig, amíg meg nem jelent a színen Tagore, addig gyakorlatilag nem volt egyetlen egy olyan erőteljes alakja sem az indiai irodalmi reneszánsznak, aki képes lett volna mozgatóerőként, mozgatórugóként működni, és nem csak hogy az indiai irodalmi reneszánszban, de bátran állíthatom, hogy az egész világon nem volt ebben a korban még egy ilyen jelentőségű polihisztor, aki ennyiféle különböző területen ilyen hatalmas hozzájárulást mutatott volna az emberi kultúrértékekhez, mint Tagore.
What will interest you here, particularly, is Tagore's connection with Hungary. De igazából nem erről szeretnék én beszélni, hanem arról, ami önöket is a legjobban érdekli, Tagore és Magyarország kapcsolatáról. Tagore was a great lover of Hungary and of Hungarian people. Hiszen Tagore nagyon kedvelte Magyarországot és a magyar népet. He came to Budapest at the invitation of the Hungarian Literary Society in October 1926. Those days he was moving all over the world on his lecture tours. So there was an invitation for him to come to Europe, to several countries of Europe, to come to give lectures on various aspects of spirituality, philosophy, culture, society, etc. etc. Budapestre először 1926-ban érkezett egy itteni irodalmi körnek a meghívására. Ezekben az években, 1926 körüli időkben, amúgy is szinte folyamatosan világkörüli turnén volt Tagore, és amikor Európában járt, akkor ide is meghívták, hogy legyen már szíves ellátogatni Budapestre, és tartani néhány előadást bármilyen témáról, irodalmi témáról, társadalmi, szociális témáról, spiritualitásról, gondolkodásról. Just a few days before reaching Hungary, he was meeting Benito Mussolini in Rome, the Deuce, one of the three who had to ignite the next World War. And Tagore came away with a very nice impression of Mussolini. He says in his writings how impressed he was with the leadership qualities of this great man who was a giant of a man. Alig néhány nappal azelőtt, hogy Magyarországra utazott volna, történetesen éppen Rómában volt neki találkozója Benito Mussolinivel, vagy a Ducéval, aki aztán a második világháború folyamán ennyire alapvető szerepet játszott. Tagore-nak akkor a benyomása az volt róla, hogy egy igen impozáns ember, lenyűgöző, hogy micsoda tekintélye, micsoda parancsoló tekintélye van neki. Within just days of his landing here in Hungary, he falls ill. He has some, due to exhaustion, he has some cardiac problem. So the Literary Society feels it best to transport him to Balatonfüred, where there is a very famous cardiac hospital. So he is transported to Balatonfüred, where he spends 3 weeks in a nice little room which was given to him to convalesce, to get over his sickness, his tiredness, his exhaustion, and get better. So he spends 3 weeks beside the Balaton Lake. És aztán, amikor Magyarországra érkezett, alig telt el néhány nap, és hirtelen súlyosan megbetegedett, valamiféle szív problémája jelentkezett. Úgyhogy az irodalmi társaság, amelyik meghívta, gyorsan elirányította őt Balatonfüredre, ahol egy híres szívkórházán már ekkor is, és ebben a kórházban töltött Tagore 3 hetet, kapott egy kellemes kis magánszobát, ahol látogathatott, magához térhetett a betegséget, illetve általánosságban a világ körüli utazás okozta fáradalmakból és egészségügyi problémákból. The nature outside the window, where he stays for 3 weeks, holds him and lures him. He comes out and writes his first verse in Balatonfüred, composed for the Hungarian people. And he says that, my dear friends, when I go away from here, I will teach you all in my hearts. That is the first poetry which he has composed while he is in Balatonfüred, which is now inscribed under the pedestal on which they have installed Rabindranath Tagore in the Tagore Promenade in Balatonfüred. You can all see that. A szobájából pedig kilátása van a Balatonra, és lenyűgözi őt a tónak a látványa, és valószínűleg ez ihleti arra is, amikor először verset, vagy legalábbis először költői szöveget kezd el írni itt Balatonfüreden, amelyben éppen azt mondja, a magyar népet szólítja meg ezen a versben, hogy barátaim, ha elmegyek innen, akkor is a szívemben foglak őrizni titeket, bocsánat, nem tudom a rendes magyar fordítást fejből, de hogyha valaki ellátogat a Balatonfüredre, ahol Rabindranath Tagore sétáljon látható a szobra, akkor ott megtalálható felvésre természetesen ez az idézet.
he goes back to Shantiniketan, where he is still haunted by the memories of Hungary, of Balatonpure, of the Lake Balaton. And he still is in correspondence with many Hungarian friends which he has developed here. And he invites several Hungarians after that to Shantiniketan. Several of them. Ezután visszatér Shantiniketanba, de folyamatosan belemaradnak az emlékei Magyarországról, Balatonfüredről, a Balatonról, és kapcsolatban marad, levelezik magyar barátaival, sőt nem is egyet többet is közülük, meg is invitál később Shantiniketanba. Dr. Rabindranath will bear me out that he has brought out a wonderful publication of Hungarians who have visited India over centuries. And in that, if you flip through the pages, there will be at least 20 to 25 Hungarians who have been to Shantiniketan, who have spent time in Shantiniketan and been totally captured by the poet, by Tagore, and have spent at least a few weeks, if not years. Many of them have spent years also. But that is the rapturous quality which Tagore has come to bear on the Hungarian heart and soul. Itt ül a körülben dr. Lázár Imre, aki éppen erről írt, szerkesztett egy kiváló könyvet, miszerint, hogy milyen magyar emberek látogattak el Shantiniketanba. Nem kevesebb, mint legalább 20-25 ember sikerült összeszedni, akik legalább néhány hetes időszakra elmentek Shantiniketanban élni, tanulni és tanítani, és ebből is látszik, hogy micsoda szoros kötelék fűződik a magyar emberek és Tagore lelke között. The last distinguished Hungarian visitor, Mr. Rector and Mr. Dean, was the foreign minister himself, Mr. Marconi, who visited Shantiniketan last November. While he was in India to attend a summit, he went to Calcutta. He visited the ancestral home of Tagore in Jorashanko, which is in Calcutta, metropolitan Calcutta. Then he took the trouble of taking that, not a good stretch of road of 3 hours from Calcutta to Shantiniketan, but he went there to spend some time in Shantiniketan. Following which, he made an announcement that in Jorashanko, they will now set up a museum of Tagore's artifacts of Hungary in Kolkata, in Jorashanko. A legutóbbi magyar nevezetes személyiség, aki Shantiniketanban látogatott, az Magyarország külügyminisztere volt tavaly novemberben, aki a csúcstalálkozó alkalmával elutazott Kalkuttába is, meglátogatta Jorashankóban, Kalkutta egy külvárosában Tagornak a szülőházát és a családjának a őségházát, majd pedig vette a fáradtságot, hogy innen még elutazzon a Szabad Egyetem helyszínére Shantiniketanba is, ami pedig legalább 3 órás út Kalkuttától. Majd visszatérve Kalkuttába, Jorashankóba, bejelentette, hogy szándékában áll ott Kalkutta mellett létrehozni egy olyan külön múzeumot, amely Tagornak a magyarországi emléktárgyaihoz és emlékeihez kapcsolódik. Today, the circle is getting complete. For us, it's a dream coming true that we are here in ELTE University, the highest citadel of learning of this country, the largest university, no doubt, the Faculty of Humanities, which is the best faculty of this country, and here we are installing Gurudev Rabindranath Tagore's bust. It's a great moment for all of us. And I must also like the rector to recall our very first meeting where I had discussed the possibility of instituting a Tagore Study Center in the heart of ELTE University. You will recall that, Mr. Rector. És ma pedig ezen az alkalommal gyakorlatilag bezárul, vagy legalábbis egy köre bezárul ennek a nem egyetlen körnek, hanem ennek a körkörös lineáris folyamatnak egy köre bezárul, amikor itt a Magyarország legrangosabb, legpatinásabb egyetemén, az Ötös Korán Tudományegyetemen, és annak is a bölcsészkarán, az ország legjelentősebb bölcsészkarán elhelyeztettük, feladathattuk
Rabindranath Tagore szobrány, és ezzel kapcsolatban arra szeretném emlékeztetni is, arra, amikor először találkoztunk és először beszéltünk arról, hogy milyen lehetőség volna egy Tagore szobrot elhelyezni itt a Bölcsészettudományi Karon. We have followed up this proposal with the government, with the Ministry of Culture, with the Ministry of Foreign Affairs. We are pursuing our efforts, and we will hope one day we would like to see Shantiniketan, Vishwabharati, and ELTE University come together in some kind of a communion where you would be the source of universal values, ELTE University, which was brought to this world by the greatest man of humanity, as we call Rabindranath Tagore. Thank you very much, ladies and gentlemen. Ezt a tervet, amely akkor csinázott, azóta sikerült szorgos munkával, a Művelődési Minisztérium, a Külügyminisztérium szorgos munkájával keresztül vinni, megkoronázni, és azt szeretném, hogyha ezek a tervek a továbbiakban is így folytatódhatnának, például azzal, hogy szorosabbra tudjuk fűzni a kapcsolatokat a Sántiligétani Vishwabharati Egyetem és a Magyarország Budapesti Ötös Tudományegyetem között, hogy mind a két egyetem kölcsönösen profitálhasson a másiknak a munkájából. Köszönöm mindannyiuk figyelmét! So, Your Excellency, thank you for your auspicious words. Köszönjük nagykövet úrnak a szavait. Kedves közönség, önöknek még egyszer köszönöm a kitartásokat, türelmüket. Dear ladies and gentlemen, thank you one more time for your patience. Thank you for keeping with us. És most pedig már csak arra szeretném önöket megkérni, hogy aki teheti, hogy itt maradjon, az fáradjon a teremnek a hátsó részébe, ahol egy kis fogadáson tudunk részt venni. The only other remaining item on the agenda, which I would like you to attend if you can stay, is to move to the back part of the room where a little reception has been arranged for your pleasure. Thank you very much. Thank you.